Gyere! Na, mondd meg, hol vagyunk. Nem mondom. Vedd le a kendőt. Nem. Még nem. Mikor érünk oda? Mindjárt. Várj, tengerszagot érzek. Megjöttünk? Ezzel megyünk az étterembe. Egy óra múlva ott leszünk. Ez jó, de várj, nem szóltam senkinek. Mindent elintéztem. Szóltam anyádnak, és nagyon örült. Ami pedig a munkát illeti, holnapig szabadok vagyunk. Látod, milyen vagy? Csak a tennivalókra gondolsz, mint én. Ebben is hasonlítunk. De szép, hová megyünk? Meglepetés. Jó napot, professzor úr! Jó Isten napot. hozta? Köszönöm. Indulhatunk? Indulhatunk. Akkor jöjjenek, cipő. Cipő. Oh. Ez az. Jöjjön. Köszönöm. Köszönöm. Jó napot. Jó napot. Egészségedre. De mindig is vágytam erre. Tudom, azért hoztalak el. Számon tartom a vágyaidat. Istenem, ez az egész olyan, mint egy mese. Drágám, ez nem mese. Ez a valóság. Mit szólsz? Jól tettem, hogy elhoztalak ebédelni? Igen, nagyon. Csak sosem gondoltam volna erre. Milyen szép vagy, drágám. Még sosem mondtad. Még sosem mondtam, de mindig gondoltam. Add ide a kezed. Ha tudnád, milyen boldoggá teszel. Mindig. Mindig. Együnk.
Boldog vagyok. Bár csak sose érne véget. Mi a baj? Valami rosszat mondtam? Nem. Nem csak... Minden olyan tökéletes, olyan szép. Félek, hogy felébredek. Félek, hogy történik valami, és egyszerűen... Nem. Ölelj át. A mi délutánunk is véget ért. Nem. Miért? Mert minden szép véget ér egyszer. Vissza kell hajóznunk. Antonio. Hiányzol. Miért mondod ezt? Ez az igazság. Nekem is hiányzol. Arra gondoltam, hogy vennünk kellene 2 kempingágyat. Itt aludhatnánk a lájba, és egész nap együtt lennénk. És dolgozhatnánk. Mennyivel jobb egy ilyen délután, mint a mai, nem? Egy saját lakás lenne a legjobb. Antonio. Álmodozni nem tilos, nem? Nem. Az nem tilos. Szép lenne. Én, te, Giada. És még egy gyerek. Ez nagyon szép álom. Valóra váltom neked. Ígérem, drágám. Jó éjszakát. Holnap. Holnap.